A mai videóban ezt a kis mintát fogjuk elkészíteni. Ez egy nagyon szép kis terítő alapminta, ami szerintem nagyon mutatós. Hogyha úgy gondolod, hogy tetszik, akkor gyere és tarts velem. Kezdjünk is hozzá. Amire szükségünk van biztosan, az egy fonál. Én ehhez most egy akrilfonalat használtam, körülbelül egy olyan 3-3,5-est, és én ehhez egy 2,5-es horgolótűt fogok használni, de lehet hozzá nagyobbat is, ezt most csak azért használok kisebbet hozzá, hogy jól látszódjon a minta. Ennél a mintánál nagyon fontos azt megjegyezni, hogy magát, ezt akár lehet egy terítőnek használni, egy poháralátétnek, vagy nem tudom, akár egy ruhának is. A mintának a lényege, hogy mindig 14 láncszemként történnek a szakaszok. Szóval 14 láncszem, majd közte megint 14 láncszem, 14 láncszem, 14 láncszem. És a két szélső rész, az pedig 6 láncszem. Szóval most összesen mi első körben horgolni fogunk 33 darab láncszemet. 1, 2, rázomok. 3, 4, 5, 10, 11, 12, és így tovább. Ezután az első szemet kihagyva a mellette lévő láncszembe készítek egy darab rövid pálcát, és így haladok sorba végig, a sor végéig készítek rövid pálcákat. Sima rövid pálcát. Miután ezzel meg vagyok, emelek felfelé 3 darab láncszemet. Ez lesz lényegében a keret. Itt mindig minden egyes oldalon 3-3 darab láncszemet kell majd emelni, vagyis hát ugye itt 3 darab láncszemet emelek, itt a legvégén az utolsó szembe pedig egy darab egyrehajtásos pálca fog jönni. De most ezen megfordulok, és készíteni fogok a kezdeti ponttól számított második láncszembe egy darab egyrehajtásos pálcát, majd még egy darab egyrehajtásos pálcát, 2 darab láncszemet, és ugyanebbe a láncszembe úgy szintén megint 2 darab egyrehajtásos pálcát. 1 és 2. Ezután emelek felfelé 13 darab láncszemet. És megkeresem a sorban a 14. láncszememet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ebbe a láncszembe készítek 2 darab egyrehajtásos pálcát, 1, 2 darab láncszemet, és úgy szintén 2 darab egyrehajtásos pálcát. 1, 2. Megint jön 13 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Megkeresem a sor végén az utolsó előtti láncszemet, ezt, és ide úgy szintén készítek 2 darab egyrehajtásos pálcát, 1, 2, 2 darab láncszemet, megint 2 darab egyrehajtásos pálcát ugyanebbe a láncszembe,
és a legvégén pedig egy darab egyrehajtásos pálcát. Így. Jelenleg így nézünk ki. És ugyanezt a műveletet, amit ezen a soron csináltam, ezt fogom most kétszer egymás után megismételni. 3 darab láncszemet emelek felfelé, megfordulok, és ide középre jönnek az egyrehajtásos pálcák. 1, 2, 2 láncszem, és jön 2 darab egyrehajtásos pálca. 1 és 2. Ezután jön megint 13 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13. Itt középre úgy szintén 2 darab egyrehajtásos pálca. 1, 2, 2 darab láncszem, és megint 2 darab egyrehajtásos pálca. 1 és 2. 13 láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ezután megint ide a végére 2 darab egyrehajtásos pálca, 2 darab láncszem, megint 2 egyrehajtásos pálca, és a legvégére 1 darab egyrehajtásos pálca fog jönni, ide, ebbe, amit előbb csináltunk, 3 darab láncszemet, annak a tetejébe. És ezt a sort még egyszer meg fogom ismételni. 3 darab láncszem felfelé, fordulok, ebbe a részbe 2 darab egyrehajtásos, 1, 2, 2 darab láncszem, majd megint 2 darab egyrehajtásos, 13 láncszem, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, középre úgy szintén 2 darab egyrehajtásos pálca, 2 darab láncszem, megint 2 egyrehajtásos, és jön a 13 láncszem. 1, 2, 5, még egyszer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, majd ide úgy szintén 2 darab egyrehajtásos, 2 darab láncszem, megint 2 egyrehajtásos, és egy utolsó egyrehajtásos pálca a végére. Jelenleg így nézünk ki, és folytatjuk tovább a sort. Az elejét ugyanúgy kezdjük 3 darab láncszemmel, 1, 2, 3, fordulok, és ebbe ugyanúgy elkészítem a 2 darab egyrehajtásos pálcámat, 2 darab láncszemmel, és úgy szintén 2 darab egyrehajtásos, 1 és 2, és ezután készíteni fogok felfelé 7 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Majd megkeresem ennek a sornak, a legalsónak a 7. pontját. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ez a közepe ennek az egésznek. És teszek egy darab egyrehajtást a tűmre, majd ide a 7. láncszembe ezt a 3-at lényegében összehurkolom. Egyszer, még nincs vége, még egyszer, bocsánat, kicsúszott. Szóval egyszer,
kicsit ilyen furán néz ki, de mindjárt alakul. Majd ugyanezt hurkolok még egyet, mert hogy ezt a folyamatot még 4-szer meg kell ismételnem. Szóval ez itt 1, picit hátrább viszem, jól látható legyen, így. Még egyszer lehurkolok ugyanide, ugyanabba a szembe, ez a második, megint ráhurkolok, harmadik, megint ráhurkolok, negyedik, így, és megint ráhurkolok, ez lesz az 5. És ezt az 5-öt én most itt egybe fogom húzni. Igen, csak kicsúszott. Itt van a vége. Oké. Bocsánat, pillanat. Most. Szóval ezt az 5-öt egybe húzom. Így. És teszek utána ide egy összekapcsoló hurkot. Hogy utána ez nekem így nézzen ki. Olyasmi, mintha egy masni lenne, de lényegében mégsem. Ezután, miután itt megvan ez a hurok, emelek felfelé egy láncszemet, és innentől kezdve az alsó sort fogom venni, az alsó sorba kell hurkolnom, teszek bele egy hurkot, és a hurokra készítek egy darab láncszemet. Megint a második láncszembe teszek egy hurkot, és készítek egy láncszemet. Teszek egy hurkot, és készítek egy láncszemet. Teszek egy hurkot, készítek egy láncszemet. 2, 4, 5, még 2-t kell készítenem, teszek egy hurkot, készítek, még egyszer, teszek egy hurkot, készítek egy láncszemet. Teszek megint egy hurkot, készítek egy láncszemet. 2, 4, 6, 7, így, meg vagyok most a 7 darab láncszemmel, és most elkezdem őket összehurkolni. Először az első 2-t fogom összekapcsolni, a második 2-t fogom összekapcsolni, majd a harmadik 2-t fogom összekapcsolni, a negyedik 2-t, az 5. 2 darabot, és végül az utolsó 2-t fogom összekapcsolni. Teszek felfelé egy emelést, és innentől kezdve láthatjátok a köztes lukakba nagyon szépen látszik, hogy hova fogok behurkolni. Behurkolok, fölhúzom, és teszek rá egy láncszemet. Behurkolok, fölhúzom, és teszek rá egy láncszemet. És így megyek végig az utolsó lukig, ahol ugyanezt megcsinálom. És így lesz nekem ez a felületem, egy nagyon szép négyzet alakú tunézi horgolás. Most innentől kezdve 2, 4, 6, 7, megint elkezdem először az első 2-t, a második 2-t, a harmadik 2-t, negyedik, 5. és az utolsó 2-t. Megint teszek felfelé egy láncszemet, és úgy szintén a lukakba ugyanezt elkészítem. Egy hurok, egy láncszem. Egy hurok, egy láncszem. Egy hurok, egy láncszem. Egy hurok, egy láncszem. És még 2, egy hurok, egy láncszem, és az utolsó, egy hurok, egy láncszem. És elkezdem összekapcsolni. Első 2, második 2, harmadik 2, negyedik, 5. és az utolsó. És megint teszek egy láncszemet felfelé, és jön az utolsó sor, bele egy láncszem. Belehurkolok, egy láncszem. Megint bele egy láncszem. Megint bele egy láncszem. Egy láncszem, és az utolsó úgy szintén egy láncszem. És megint elkezdem az első 2-t összehúzni. A második 2, a harmadik 2, a negyedik, az 5. és az utolsó 2. És ha megnézitek, akkor egy nagyon szép négyzetet kaptunk, aminek körülbelül az oldalai nagyjából egyformák, amit
ide le fogunk hurkolni középre, méghozzá azért, hogy egy ilyen szép mintát kapjunk itt a belsejében. Fogom, leteszem ide a láncszemet, egy kúszószemmel, és emelek felfelé 3 darab láncszemet, hogy kezdjem ugyanezt a mintát, ami itt volt. Majd 1 darab egyreállításos pálca, 2 darab láncszem, 1, 2, és úgy szintén 2 darab egyreállításos pálca. 1, 2. Jaj. 2. Oké. Ezt a folyamatot, amit itt csináltam, ezt most ugyanúgy megismétlem itt. Emlékeztek biztosan rá, 7 darab láncszemmel kezdtük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Majd megkerestük itt lent, úgy szintén a 7. láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ez lesz az a láncszem. És egyszerűen 5 darab hurkolt húzással, egy úgynevezett buborékkal összekötjük. 1, 2, 3, 4, 5, és ezt a 3-at, vagyis ezt az 5-öt így egy húzásra megpróbáljuk összekötni, nem úgy, mint az előbb, hogy lecsúszson róla. Így sikerült, és most ezt egyetlen egy láncszemmel fixálom, hogy ez így megmaradjon. Ezután emelek felfelé még egy láncszemet, és megfordulok, és jön megint az alatta lévő résznek a hurkolása, szóval 1 darab láncszem, 1 hurok. Jön a mellette lévő, 1 darab láncszem, 1 hurok. Megint, és ez addig folytatódik, amíg meg lesz a 7 darab láncszemem. Ez eddig 4, 5, 6, és jön az utolsó, a 7. És innentől kezdve pedig megint jön a tunézi horgolás része. Biztos van köztetek olyan, aki ezt ismeri, hallotta már. Elkezdem az első 2-t összekötni, a második 2-t összekötni, harmadik 2-t, 4, 5 és 6. Emelek felfelé egy láncszemet, majd a köztes részekben úgy szintén folytatom. 1 hurok, láncszem, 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 és megint megyek tovább. Első 2, második 2, harmadik, negyedik, 5., 6., emelek egy láncszemet, és folytatom. 1 hurok, láncszem, hurok, láncszem, láncszem, hurok, láncszem, hurok, láncszem, összeköt, összeköt, megint, összeköt, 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 egy láncszemet emelek, hurok, láncszem, hurok, láncszem, hurok, láncszem, hurok, láncszem, láncszem, hurok, láncszem, és végül összeköt, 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 és az utolsó összeköt. Emelek egy láncszemet felfelé, megfordulok, és visszajövök ide a végpontba, úgy szintén lehurkolom, egy kúszószemmel, emelek felfelé 3 darab láncszemet, jön 1 darab egyreállításos pálca, 2 darab láncszem, és megint jön 2 darab egyreállításos pálca. 1, 2, és a legvégében pedig 1 darab egyreállításos pálcával zárom a sort, és jelenleg így nézünk ki.
ebből az irányból, és a lényege az, hogy most ezt nekünk tovább kell vinni ezt a vonalat. Biztosan emlékeztek rá, hogy kezdődött itt az eleje, ez ugyanúgy fog folytatódni, emelek felfelé 3 darab láncszemet, megfordulok, jön 1 darab, vagy 2 darab egyráhajtásos pálca. Ez a mintait oldalt nevezzük motívumnak, ez mindig ugyanaz lesz, ez lesz a mintának a széle, a pereme, a kerete, és a belseje pedig kicsit váltakozik. Ugye itt kezdtük alul 13 darab láncszemmel, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, amelyet ide fogok belehurkolni 2 darab egyráhajtásos pálcával a középrészbe. Még egyszer. 1, 2 darab láncszem jön megint, és 2 darab egyráhajtásos pálca. Így. És ezután jön megint 13 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Átjövök a túloldalra. 2 darab egyráhajtásos pálca. 2 darab láncszem. 2 darab egyráhajtásos pálca. És jön 1 darab egyráhajtásos a végére. Ezt a sort most 2-szer megismétlem, ezt most nem veszem fel, de jövök mindjárt vissza, ezt végigcsinálom, és utána jövök vissza. Lényegében, aki lemaradt róla, mondjuk, visszatekersz a legelejére, és akkor tudod, hogy hogyan készül itt a legelején ez a 3 darab sor, de mindjárt jövök vissza. Oké, jelenleg így nézzünk ki, ugye, hogyha azt a felét nézzük, ahol a szép minta része van, mert a hátulja is szép, de igazából ez egy picit más mintát ad, szóval jelenleg így nézzünk ki, és most ezeket fogjuk összekötni, és hozzá csatlakoztatni ehhez a mintához, hogy lényegében kisimuljon a mintánk. Kezdünk azzal, hogy 3 darab láncszem, majd jön középre, ide, vagyis hát a motívumba, 2 darab egyráhajtásos, 2 darab láncszem, 2 darab egyráhajtásos, 1 és 2, és megint emelek felfelé 7 darab láncszemet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és most pedig, mivel hogy megvan adva a közepünk, ugye ez a középrész, ennek a háromszögnek a közepe, ezért nem kell leszámolnunk, hanem egyszerűen ráhajtok a tűre, megkeresem a középpontját, és ide készíteni fogok 5 darab felhúzást. 1, 2, 3, 4 és 5. Ugyanúgy, ahogy eddig, csak most ide jön ez, és ezeket egyszerűen összekapcsolom. Így, és ez lesz az utolsó, ide belekapcsolom. Majd teszek rá egy hurkot, és ezzel úgy szintén lezárom, és így kisimítom ezt a négyzetemet lényegében. Hogyha azt szeretnétek, hogy szebb legyen, pillanat, mindjárt mutatok valamit, akkor ne kifejezetten a lukba készítsétek, hanem bele 1 darab láncszembe. Mondjuk keresétek meg itt a leges-leges legsarkabbik láncszemet, mert ugye itt is, alul is úgy van, hogy a leges-leges legsarkabbik láncszembe van, ezért itt is megkereshetem, csak ugye az kinyúlik, és az nem lesz annyira szép. Szóval keressétek meg a leges-leges legsarkabbik láncszemet, meg a mellette lévő legsarkabbik láncszemet. Ez a kettő így úgymond egy stabilitást ad arra, hogy ne tudjon annyira kinyúlni, és ezen a kettőn keresztül kezdjük áthúzni az 5 darab hurkot. 1, 2, 3, 4, 4, és az utolsó 5. És így ezáltal sokkal markánsabb lesz, úgymond karakteresebb lesz ez a rész. Mindjárt mutatom.
nem nyúlik ki, látjátok? Nem nyúlik ki ott is kicsit vastag lesz, de nem annyira csúnya, és amikor majd megfordul, akkor lesz igazán szép. Jó, összekapcsolom, és ugyanúgy, ahogy az előbb, teszek még egy láncszövet, megfordulok, és az aljában lévő résszel elkezdek visszafelé haladni, és kialakítom a kockát, vagyis hát ezt a négyzetet, amit az előbb is megcsináltam. Ezt én most megcsinálom, és utána visszajövök, ugyanúgy kell, mint itt, végig haladok, hurok, láncszem, 4 soron keresztül megcsinálom a tunézi horgolást, és majd bejövök ide középre, lehurkolom 3 darab láncszem, egy egyráhajtásos, majd középen 2 darab láncszem, 2 egyráhajtásos, ide úgy szintén jön a kocka, és a végén pedig zárom. Ezt most megcsinálom, és utána jövök vissza. Miután úgy szintén elkészült ez a 2 sor, jelenleg így nézünk ki. Szerintem ez egy nagyon-nagyon szép minta. Ugye ezt folytatólagosan tovább lehet vele menni, és szélesíteni is úgy szintén. Annyi a lényeg, hogy mindig 14 darab láncszemmel plusz sorokat, vagy láncszemeket csinálunk, és a befejezés az pedig úgy történik, hogy készítek felfelé 3 darab láncszemet, ugye a kezdősornál, majd jön ide oldalra a motívum, 2 darab egyráhajtásos pálca, 2 darab láncszem, 2 darab egyráhajtásos, 2, készítek 13 darab láncszemet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, középre 2 darab egyráhajtásos pálca, 2 darab láncszem, és 2 darab egyráhajtásos, és megint 13 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Így belejövök ide megint 2 darab egyráhajtásossal. 1, 2, 2 darab láncszem, 2 darab egyráhajtásos, 1, 2, és jön 1 darab egyráhajtásos a végére. Jelenleg így néz ki, ugye ez most csak így lóg a levegőben, de ahhoz, hogy ezt fixálni tudjuk, itt valamit ki kell találnunk. Ezért jön 3 darab láncszem felfelé, megfordulok, jön 2 darab egyráhajtásos, a motívumot úgy szintén elkészítjük, az marad ugyanaz. Jön 2 darab láncszem, 2 darab egyráhajtásos, hoppá, 2, majd végig megyek ezen a soron, de csak a 7. láncszemig, készítek rövid pálcákat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, és a 7. láncszemnél itt jön a lehurkolás. Megkeresem megint a nagyon-nagyon középpontot, és úgy szintén el kell készítenem az 5 darab hurkót. 1, 2, 3, 4, és az 5. Összekapcsolom, és itt is összekapcsolom. És most nem fordulok meg, hanem megyek tovább. Úgy szintén 6 darab rövid pálcát fogok készíteni, mivel hogy a 7. fölött csináltam a hurkot. 1, 2, 3, 4, 4, 5, és a 6. az egészen itt lesz a tővében. Meg kell keresni, hogy hol is pontosan.
Oké, nem. Annyira itt lent, olyan szoros. Oké, most megvan. Szóval a 6. az ott van lent a tőben. Ezután megyek tovább, mert hogy itt már, ugye itt lent sincs, az aljának sincs hurok, ezért itt is egyenesen, csak egyszerűen megyek tovább rövid pálcákkal. 1, 2, középre úgy szintén 2, 1, de bele a láncszembe, mindenképp arra figyeljetek oda, 2, és a végén úgy szintén 1, 2. Visszajöttem ide, és itt megint 6 darab láncszemet fogok, a 7-nél pedig csinálom a hurkot. Az első szorosan a tőbe kezdődik, 1, utána megyek tovább, 2, 3, 4, 5, 6. Oké, és lehurkolom megint a 7. láncszemnél. Megkeresem a nagyon-nagyon sarkat, és szorosan 1, 2, 3, 4, és 5, összehúzom, és teszek egy hurkot. Jó, ezt itt kihúzom, és megyek tovább a többi 6 rövid pálcával. 1, 2, 3, 4, 5, és ez is megint szorosan a tövébe lesz, szinte már az utolsó láncszem alsó részében. 6, és utána jön megint a 2 darab egyrehajtásosnak a teteje. 1, 2, a 2 láncszem teteje, hát lehet alulról is, ahonnan könnyebb belefúrni. 1, 2, és jön az utolsó 2 láncszem teteje, megint 1, 2, és a legutolsó láncszemünknek a teteje a vége. Ezután, hogyha mondjuk tegyük fel, ez egy asztalterítő közép, és így néz ki lényegében lezárva. Látjátok, ugyanolyan szép az alja, mint a teteje, ilyen ívesen négyzet, vagyis hát ilyen vastag. Nem muszáj természetesen, ezt ki is lehet hagyni, ezt a részt, akinek ez nem tetszik. Lehet úgy is hagyni, hogy csak egyszerűen simán folytatod, a legvégére teszel egy darab csíkot, és úgy is lehet hagyni, de így azt gondolom, hogy így keretes, főleg, hogyha mondjuk tegyük fel, ez egy asztalközép, és amivel esetleg ki lehet egészíteni, ha mondjuk sötétebb színnel készíted magát a belsejét, vagy tegyük fel fehérrel, vagy halványsárgával, akkor egy szegélyt lehet neki horgolni sima, egyszerű, rövid pálcákkal, vagy akár egyrehajtásos pálcákkal. A sarokpontból elindulva elkezdesz körbe, emelsz felfelé 3 darab láncszemet, és egyszerűen elkezdesz akár egyrehajtásos pálcát horgolni, és ezáltal úgymond ezt az egész szép mintát egy keretbe tesszük bele, amitől még inkább kiemelődik, hogy tényleg ez egy szép minta, és nem fogok ezen így végig menni, de nagyjából azért biztosan el lehet képzelni, hogy is képzelem el ezt. Mindjárt mutatom, egy picit azért még horgolok benne. Minden egyes láncszembe próbáljatok meg beleölteni, de természetesen ez nem kötelező. Ezt én csak azért szoktam, meg azért tartom szépnek, nem tudom mennyire látszik, hogy azért ugye itt mindig készül 3 darab láncszem.
meg néha az egyrehajtásos pálca. Na most a 3 darab láncszemek azok szépek. Viszont az egyrehajtásos pálcák azok olyan nyújtottak. És azért, hogy ez egy kerek egész legyen, én ezért az ilyen terítőknél vagy csak a 2 oldalán, vagy teljesen körbe, de mindig körbe szoktam horgolni, pont azért, hogy legyen neki úgymond egy befejezése, egy szép összegzése, azért, hogy ez egy jól kinéző minta legyen. Szóval ez lett volna a mai mintánk, remélem tetszik nektek, és remélem, hogy sikerül elkészítenetek. Nagyon mutatós, nagyon kis szép minta, és tényleg szerintem megéri elkészíteni, akár karácsonyra is, főleg ezek miatt, a masnik miatt, még ha mondjuk pirossal készül a belseje, arannyal körbe a széle, vagy akár ezüsttel, szerintem gyönyörű szép lenne a karácsonyi asztal közepén egy ilyen díszcsíknak, amire feldíszíti. Nem ilyen típusú fonálból, de mondjuk egy horgoló cérnából, vagy attól egy picit vastagabb cérnából, és szerintem nagyon-nagyon jól mutat. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek, küldj egy lájkot, esetleg kommentben írd le véleményed, nagyon-nagyon szeretem, amikor írtok a videók alá, és ha bármi kérdésetek van, nyugodtan lehet nekem írni. A videókat megosztom Facebookon is természetesen, és ott is nagyon szívesen válaszolok, ott tudtok nekem privátban is írni, hogyha kérdésetek van, és hogyha úgy érzed, hogy tetszett a videó, és szeretnél még ilyen tartalmakat látni, akkor további tartalmakért kövess be. További szép napot kívánok nektek, sziasztok!